Kemény fába vágtam a fejszémet, de szeretem a kihívásokat. Egyik kedvenc magyar ősnós halam a compó. Gyerekkoromban szinte minden vízterületen fogható volt, míg manapság nagyon kevés helyen számíthatunk már rá. Úgy gondolom, hogy azzal tudom a horgászok és a vízkezelők figyelmét erre a csodálatos és egyben nagyon óvatos, titokzatos halra ráirányítani, ha egy önálló filmsorozatot szentelek neki, amelyben több különböző helyszínen mutatom be a horgászatát. Lehet a compóra céltudatosan is horgászni? Meggyőződésem, hogy igen, de ott van ennek reális esélye, ahol számottevő állománya van. Persze pontyozás közben véletlenszerűen bárhol beleakadhatunk, így jártam egyébként idén tavasszal én is a Solti Kis-Dunán, ahol egy gyönyörű szép példányt sikerült metódfegyverezés közben partra segíteni, de ne feledjük, ott, ahol van egy, ott akár lehet több is. Itt van előttem ez a gyönyörű nagy nyílt vízfelett, szinte kínálja magát, hogy az ember bedobjon a közepéig, míg én nem a közepére akarok bedobni, hanem csak a szélébe. Itt előttem található nádast próbálom meg úgy kiritkítani, hogy a nád felé tudjak horgászni, ne akadjak be a belógó nádszálak közé. Itt a nád előtt egy igazán különleges halra, compóra szeretnék horgászni. Ennek a horgászatnak az ötletadója a 2020. június végén megrendezett Magyarországos Fédelbajnokság elődöntője volt, ahol Bodnár Sándor horgászbarátunk ebből a vízből versenykörülmények közepette 6-2 kg körüli compot tudott fogni egy gyűjtő helyében. Nyugodtan mondhatom, hogy a közel 40 éves horgász pályafutásom alatt soha nem láttam még olyan gyönyörű terítéket, mint amit ő akkor azon a versenyen tudott produkálni. Nyilván ehhez mindenek nagyon össze kellett állni, nyilván olyan helyen ült, ahol ilyen mennyiségű compót ki lehetett végül fogni, de azok a csodálatos ősnos halak, amelyek ebben a vízben élnek, felkeltették az én érdeklődésemet is, és nem titkolt célom, hogy minél többet szeretnék ezekből én is megfogni. Összerakok egy olyan botot, amely az eredetőbotom lesz egyben, de előtte, mielőtt a horgászatot megkezdem, mivel ezen a helyen még soha nem horgáztam, ezért megpróbálom a meder szerkezetét némiképp feltérképezni. Ehhez egy olmot használok, mert hogyha itt a fűzfa gyökereiből vagy ágaiból a nádas előtt olyan akadók vannak, amely elve meghorgászhatatlanná teszi a helyet, akkor sajnos hiába tűnik ígéretesnek ez a terület, akkor másokat kell keresnem. Sőt, semmi garancia nincs arra egyébként, hogy az elsőként kiválasztott ígéretesnek tűnő hely ad egyáltalán akár egyetlen egy compót is, vagy bármilyen más egyéb halat. Néhány óra horgászat után ez ki fog derülni, aztán, hogyha nem működik, akkor majd megyek tovább. A fonott főzsónak köszönhetően tökéletesen érzékelem azt, hogy a mederfelék mennyire akadós. Egyelőre azt érzékelem, hogy nincs bedőlt fa, vagy olyan akadó, amely meggátolná a szerelék kivételét. Azt érzem, hogy döcög rendesen, tehát egyenetlen. Nagyon sok kagyló van egyébként ebben a vízben. Ezek különböző törésoldalakban és rézsükön helyezkednek el elsősorban, de egy idő után egyébként szinte a mederfenék bizonyos területeit is egybefüggően beborítják. Ezt azért tudom, mert amikor itt versenyeztem, akkor kritikus kérdés volt ott is a megfelelő terület megtalálása. Ott nyilván nem volt lehetőségem másik helyet választani. Amit kisorsoltam, azt a területet, azt a részt kellett megoldanom, abból kellett a lehető legtöbb halat kifogni. A már korábban említett versenyen 128-an vettünk részt, és az első 40 jutott be egyébként a döntőbe. Baromi büszke vagyok arra, hogy az 5. legjobb eredményt elérve jutottam be egyébként a döntőbe. Tehát nyugodtan mondhatom, sikerült megfejteni ennek a pályának a titkát, és azokat a nehéz mederszakaszokat elkerülve olyan helyeket találni, ahol mindig tudtam halat fogni. Rajtam polaroid szemüveg van, tökéletesen látom azt, hogy a boton végénél itt egy hatalmas nagy fatuskó van. Na most ezek a víz alatti akadályok, ezek az akadók, azok, amelyek itt rendkívül mértékben megnehezítik a horgászatot, de hát ezek egyben azok a kiváló haltartó helyek is, amelyek megtartják az általunk hőn áhított halakat. Arra is ügyelni kell, hogy sokáig nem szabad kopogtatni a mederfeneket, mert ha tényleg van itt a közelben compó, akkor azzal, hogy folyamatosan a fején húzgálom az olmat, az úgy elmenekül, hogy akkor meg azért nem tudom megfogni. Nagyon fontos egyébként a megfelelő hely megtalálásánál, hogy olyan sűrű nádfallal szegélyezett partszakaszokat kell választani, amelynek a környékét járja a hal. A teljesen kopasz meder az egyértelműen nem vonzó a hal számára, illetve hogyha a nádfal
mellett, vagy abban van esetleg még fűzfa, mint hogy itt mellettem ez látható, akkor az ideálisnak tűnik ahhoz, hogy a hal talán ezeket a részeket előnyben részesíti. Úgyhogy ez most egy ígéretes terület, aztán, hogy lakik egy compó, hamarosan kiderül. Gyorsan bekeverem azt a kevéske csalogatóanyagot, amit ehhez a horgászathoz jónak vélek. Kell egy zacskó Masterfish etetőanyag, főtkender és kukorica. Ez egy nagyon jó minőségű, finom szemcsés, édes halas etetőanyag, visszafogott, nem túl agresszív aromával. És ami most különösen fontos, hogy sötét színű, bekeverve szinte fekete az etetőanyag. Ez a kristálytiszta áttetsző vízben különösen hangsúlyos, mert a rikító sárga vagy fehér színű etetőanyagok azok riasztólag hatnak ebben a vízben. Mivel ez egy csilisfahéj ízesítésű kender, ezért szeretném, hogyha nem lenne túl agresszív ennek sem az íze és aromája, ezért vízbe helyezem, és leöblítem, átmosom, hogy lehető legtermészetesebben adjon ez is. Majd a compó horgászatának a lényege az itt van a kezemben. Giliszta, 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 a lehető legtöményebben. Ezt imádja ez a hal. Viszont ezt úgy kell bejuttatni, hogy fel kell kicsit darabolni. Van egy célszerszám, amivel nagyobb mennyiségű gilisztát is gyorsabban lehet apró darabokra szeletelni. Ez az Upperware szeletelője. Miért kell felszeletelni? Azért, mert így sokkal durvábban és erősebben kiadja ízét és aromáját, és nem tudnak a mederfenéken elmászni. Ebből mindig frissen csak annyit szeletelek fel, amennyit be is juttatok. Kukorica, amit bejuttatok, azt sem egészben, hanem így felszeletelve fogom halaknak felkínálni. Nem akarok pontyot fogni, bármilyen furcsa, ezért túlságos nagy mennyiségű kukoricát nem akarok bejuttatni, amely egyébként mágnesként vonzza a pontyokat. Szépen összedarabolja. A meder feltérképezéséhez használt ólom helyébe most egy etetőkosarat akasztok, ezzel fogok ide a nád elé szépen beetetni. Megetetem mindkét oldalát, aztán majd kiderül, hogy melyik felén van hal. Az optimális távolság az a nádfal előtt 2-3 méterrel lesz, kb. Így itt. Beakasztom az orsó klipszébe a zsinort, hogy mindig azonos pontba tudjak majd dobni. Akkor jöhet a compó menü. Kapnak mindenből egy keveset. Ezt összekeverem és bedobom, elég tartalmas a massza. Azért kell ez a zárt kosár, mert az élőanyaggal bőségesen dúsított eredetőanyagot is gond nélkül be tudja vinni. Bármilyen más nyitott kosár sokkal körülményesebben tudná a megfelelő helyre tenni ezt. Ott is van ám már legalább egy ilyen 1,5 méter mélységű víz. Egy gyors rántással a fonott főzsónak köszönhetően a kosár már ki is van vítve. Ennek a nádnyiladéknak a bal oldalára 5 kosárral dobok be. A maradékot, azt pedig átteszem a nádnyiladék jobb oldalára. Még egyetlen egy horgászatra alkalmas botom sincs összerakva, van időm bőven. Az első és legfontosabb az volt, hogy a helyet előkészítsem, beetessek, és nyugalmat, időt adjak a compóknak arra, hogy ide gyűjjenek, és remélhetőleg horogra tudjam őket keríteni. De mindez feltételes módban hangzik el mindvégig, mert ha nincs itt a közelben egyetlen egy compó sem, akkor hiába volt mindez. Hamarosan kiderül.
Összeállítottam a felszereléseket, nincs más teendő, mint bedobni. Gondolom nem okozott nagy meglepetést azzal, hogyha elárulom, hogy a csali az szintén giliszta lesz. Megpróbálom a életképesebb fürgébi országokat kiválogatni, és minimum 2, de lehet, hogy akár 3 szálat is feltűzök, hogy biztosan észrevegyék. Megcsípem mindegyiknek a végét, és egy ilyen formás csokorra várom őket. A horogelőke hossza 50 cm, a főzsinór végén található fonat az plusz 10 cm, így minimum 60 cm-re található a horog a kosártól. A combó nagyon óvatos, nagyon érzékeny hal. Nem szereti azt, amikor a kosár közvetlen közelében van a csali, vagy csak sokkal óvatosabban és később veszi fel, mint amikor a csali ettől távolabb helyezkedik el. A kosárba kevés eredetőanyag, eközé darabolt giliszta, és egy újabb csalogatóanyag, apró szúnyoglárva kerül. Imádja ezt is a combó. Ebből egy csipetnyit teszek így, és ezt töltöm a kosárba. Aha. Na, meg lett az első gilisztafaló. Egy sügér. Na, még ezekkel is meg kell küzdenem, hogy ki tudjam szelektálni a combók közül. Nem tudom, mi a jó megoldás. Sokadik sügeret fogom, sokadik keszeget fogom. Most, miközben kifárasztottam ezt a sügeret, látszik a zsinóron, hogy nyálkás. Ez meg dévérnyálka. Tehát miközben fárasztottam a sügeret, olyan mennyiségű keszeg lehetett ott a környéken, hogy még a zsinórom hozzáérve ledörzsölt az egyikről a nyálkát. Szóval egyelőre nem tudom, hogy hogyan lehetne kiszelektálni a rengeteg éhes száj közül a hőn állított combót, de hogyha meg nem etetek folyamatosan, akkor nincs aktivitás. Bízom benne, hogy előbb-utóbb csak ide keveredik egy-kettő. Júj! Talán combó? Júj! Valami fagolyat is megakasztottam, vagy fölhúztam. Ez végre már nem keszeg, nem sügér. Add Istenem, hogy combó legyen. Láttam a zöld farkát. Ez combó lesz. Jaj. Combó, de mekkora. Te jóságos ég. Jaj, itt a tuskó. Ezzel most nem szabad sokat cicózni. Amint lehet, ezt szákba kell terelni. Jaj! Nem hagyja magát. Most? Megvan. Megfogtam. Mekkora. Hát életemben nem fogtam még ekkora combót. De jóságos ég. Hát ez csodaszép. Nézzétek csak, még jó, hogy ennek a pontymatasznak van egy ilyen centivel ellátott mércéje is. Ez bizony 40, majdnem 45 cm hosszúságú. Hát ez gyakran nem volt horgon. Tökéletesen akadt a horog. Hát itt van a látóképnek a kincse. A gyönyörű őshonos combója.
Nagyon boldog vagyok. És büszke is, hogy tudtam fogni ekkora gyönyörű szép halat. Csoda szép hal. Itt a pontos súlya a compónak. 2 kg 22 deka. Soha életemben nem fogtam még ekkora compót. Soha. Van néhány tanú is, aki ezt alátámasztja. Janikám, légverő a szürke eminenciásból. Gyere. Köszönöm szépen. Varga János barátom is pont itt volt, amikor látta, hogy ezt a compót fárasztom. Nekem nem sikerült tegnap, de neked ma már igen. Igen. Nagyon boldog vagyok. Mérlegel is hitelesítve? Hiteles. Oké. Fogjál még nagyobbat. Köszi szépen a jó kívánságodat. Köszönöm szépen a fantasztikus élményt. Küld a barátaidat. ...25-ös monofil főzsinort csévéltem az ósóim dobjaira. Tudtam jól, hogy kemény terepen fogok horgászni, de most a compó kifogása után, ahogy végighúztam az utolsó másfél métert, akkor érzékeltem, hogy bizony ennek a zsinórnak nem sok van hátra. Annyira eldörzsölte itt az előttem található akadó, hogy csoda, hogy egyáltalán meg tudtam fogni. De a lényeg meglett. Viszont ez remek alkalom arra, hogy megmutassam, hogyan készül az a végszerelék, amelyel most horgászom. A kosarat elsőként egy karabineres forgóba akasztottam, és ezt fűztem fel a zsinórra. Így ellenállás nélkül szabadon tud csúszni a főzsinoron, nincs megütköztetve. Szükségem van egy gumütközőre, amely meggátolja, hogy a kosár lecsúszson a horoghoz. A horogerőkét egy végfülbe rögzítem, ezt kötöm meg elsőként, ehhez egy dupla végfület kötök. Az utolsó 10-12 cm-t azt megsodrom, egyfajta gubancgátlóként funkcionál, hogy a horogelőke ne tudjon a kosár fölé csapódni bedobás közben. Szándékosan hosszabbra hagytam a végfül fölötti szabad zsinór véget, annak érdekében, hogy ezt duplán tudjam venni, és meg tudjam sodorni, visszatekerve a főzsinórra. Ez a duplán vett, megsodort zsinórszál tökéletes gubancgátlóként funkcionál, kellő merevséget ad az utolsó résznek, meggátolva a horogelőke visszacsapódását és feltekeredését. Hogy ne bomoljon szét a fonat, egy újabb dupla végfülkötéssel ezt rögzítem. Felesleges zsinórdarabot eltávolítom, gumiütközőt a csomóhoz húzom, el is készült a végszerelék, nincs más teendő, mint a végfülbe belehurkolni a horogelőkét. Minden alkalommal teszek egy kevéske kendert, meg kukoricát az eredetőanyaghoz, és hát természetesen bőségesen glisztát. Egyetlen egy szépséghibája van ennek a horgászatnak, hogy nagyon nagy mennyiségű glisztát igényel, hogyha folyamatosan etetni is akarjuk a helyet. Ezért ezt úgy oldom meg, hogy ezen a végszereléken meghagytam ezt a kicsi kosarat, míg a másik végszerelékre már is megmutatom, fellettem egy nagyobbat. És felváltva dobok, hol balra, hol jobbra a nagyobbik méretű kosárral, amely egyben horgászathoz is jó, meg etetéshez is jó. Így folyamatossága meg van tartva az etetésnek, de mégis gazdaságos módon lehet talán ezt megoldani, és marad még a nap végére is giliszta. Itt a másik végszerelékre felrakott nagyobb kosár, most ezzel pedig eldobok jobbra. Horgászok és etetek is egyszer egy időben vele. Azt is kitapasztaltam, hogyha 2 szálnál kevesebb glisztát teszek föl, akkor szinte biztos, hogy csak apró keszeget fogok. Megdöbbentő, hogy ezek a tenyeresnél alig nagyobb keszegek és sügerek gond nélkül fölveszik ezt a hihetetlen nagynak gondolt csalit. Ebben az a kosárba azért fér bőven. Te jóságos ég, mit akasztottam? Na ez mint a gyorsvonat elkapta. Hát ha ez compó, akkor a tórekord compó van a horgomon.
de gyanom, hogy ez pont lesz. Nagyon elszaladt a megakasztása után, de ami jó, hogy a mederbe szaladt be. Közben másikat is rázza. Jaj, de jó. Ponty. Nem téged akartalak. Nagyon szeretem a pontyokat, de most nem pontyot akartam fogni. Na szóval még a pontyokkal is meg kell küzdenem a sok sügér és keszeg mellett, hogy kibírjam szelektálni a hőn áhított doktorhalakat, a szépséges compókat. Tudom, hogy te is szereted a gilisztát, putyókám, de ezt nem neked szántam. Nagy gilisztacsokor, nagy horgon, nem probléma. Compót szeretnék fogni, nem pontyot. Próbál egy kicsit a bundája színével hasonlítani hozzájuk, de ez bizony ponty. Majdnem elvitte a botomat, és egy újabb ponty. Ó, pedig de megörültem már, hogy compó lesz. Összeszedettem mindent. Hát úgy látom, könnyebb pontyot fogni, mint compót. Végighorgáztam az egész napot, és értékelhető halak számát tekintve 2 pontyot és azt az új egyéni rekordomat jelentő csodaszép compót sikerült végül partra segíteni. Milliónyi keszeg és sügér közepette. Úgy gondolom, hogy a mai nap ennyi volt. A compóvadászat nem indult rosszul, vissza fogok még térni.